Itt vagyok ismét, itt lennék egy videóval, és ez nem más, mint a Mester MC. Úgy gondoltam, hogy csinálok róla egy videót. Most itt is van, de először még bemutatom a gyönyörű skinemet. Hát így nézek ki, HD-skint nem raktam magamnak, mert nem találtam valami olyant, ami nekem tetszik, illetve rám illik. Na hát szóval akkor kezdjük is el ezt a Survivor sorozatot. Mások még, hát majd fog kölleni. Mondó vagyok, de kell egy barkácsasztal. Amúgy, ha hallotok valamit ilyen dunálást, hogy Poti megy a... Hát nézik a tévét tulajdonképpen. Hát leestem valahova ide hátulra. De hát akkor ide lerakjuk. Hát oda is jó nekem megfelel. És akkor bányászunk. Bár most ez multiplayer Minecraft, hát több játékos módban vagyok. Mert többen is vannak, például most kírom, hogy hello, akkor biztos ki fogják írni. Lesznek olyan jó fejek. Köszönnek vissza. Hát de mondjuk nem olyan jó fejek, de viszont mivel írja ki a szerveren dolgokat, ebben lássátok, hogy nem tudok. Úgyhogy tényleg multiba vagyok. És akkor ussuk itt a dolgokat nagy menün. És terveztem, hogy fogok csinálni persze videókat a haverokkal, stb. Valamit írtak. Jó. Ennyi volt, megnéztem. Na hát most ezt kiszedjük. Nekem viszont így is megteszi. Hé, hát itt egy kis víz jön. Ja, falra, hát bebagódott. Jó van, akkor megoldottuk a problémát. Hát nem tudtam, hogy van itt víz. Mindegy, bányászunk. Bányászni kell. Hogy legyenek feküdtők. De persze majd fa is kell, mert skip nélkül nem lehet nagyon fegyvert csinálni, és több dolgokat. Jézus Mária, kívülbe megy. Oh my god! Oh my god! Fogd már be a pofádba! Hát igazából ezt se így terveztem. Jó, Minecraft! Nem vagyok az a parkourmester. De még, figyeljetek, még parkouroznak csak ő. Ez csak egy sima blokk. Ugye, aha. Jaj, te fiú. Pacsol. Úgy írta engem ez a szó. Fa. Miért nem lehet inkább diamond. Ez ilyesmi. Vannak is valami. Nem nagyon. Wow! Nem tudom, hogy gyerekek, de ezt a videó én is lett volna. Ha tetszett a videó, nyomjatok a lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra. Én Trejkoltam, sziasztok!